Szavaztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt. Ahogyan azt megszokhattátok, legyen csodálatos a hétvégétek ismét, érezzétek otthon magatokat nálunk, huppanjatok le, nézzétek meg a receptet, egy nagyon-nagyon kellemes kis lángossal jöttem hozzátok, vagy pontosabban felétek megmutatni azt. Hamis párizsis lángos fogok elkészíteni, nagyon-nagyon egyszerű, roppant finom az étel, és én azt mondom nektek, a téli időszakra oda kell pattintani, akár mint fő étkezés gyanánt oda kell tenni az asztalra, higgyétek el, imádni fogjátok minden pillanatát, és ugye talán még azt egy videóban sem mondtam a deszka tartalmára, hogy kopaszdeszka szindróma, hiszen tényleg nagyon-nagyon kevés alapanyaggal fogunk dolgozni. Láthatok lisztet, krumplit, egy darab tojást, picúrnyi vajat, élesztőt, mint a párizsit, és a párizsival kapcsolatban természetesen mindenki a kis kedvencét beleteheti. Ha nincs párizsi otthon, vagy éppen keverve, minimális füstölt hús beleépítve, tökéletes a recept. Láthattok sót, továbbiakban egy pici tejet, őrölt kömény, cukrot, zsírt. Feltétlenül, és ha szabad javallanom nektek, zsírba süssétek, ne olajba, sokkal-sokkal jobb az ízhatás. Na, első körben, amivel kezdek, nagyon egyszerű a dolog. Fogok egy pici kis lábost, belehajigálom a 3 darab krumplit, vizet eresztek rá, teszek egyetlen egy evőkanál sót rá, viszont nézésre puhára főzöm. Míg készül a krumpli, héjába főtt krumpli, addig nyugodtan le tudjuk reszelni a párizsit. Ugye nagyon-nagyon fontos, majd amikor megfőtt a krumpli, le kell hűteni, le kell húzni a héját, át kell törni akár melegen, de egy nagyon-nagyon fontos szabály van, még tűzforró állapotában, tehát még nagyon-nagyon meleg a krumpli, ne tegyétek hozzá lisztet. Épp egy picit pihenjen, legyen langyos, utána állítjuk össze a tésztát. Itt, ahogy gondoljátok, finom lukú, avagy a durván le lehet tolni, én mindenféleképpen a finom lukún szoktam ezt megtenni. És látjátok, ez a végeredmény. Pikpak, meg vagyunk vele. Megfőtt a krumpli, jöhet annak áttörése, ezt kétféleképpen lehet megtenni, akár egy ilyen szűrőn, ami nem annyira finom lukú, át lehet tolni, vagy éppen egy burgonyanyomon, egy burgonyatörőn, teljesen mindegy. Vagy van az a kézi megoldás, még ezt is megmutatom nektek, tudjátok, ezzel is alaposan át lehet törni, na de, hogy jól és kellemesen összeépüljön a tészta, mindenféleképpen az első kettőt javasolnám. Annyit kell tenni, belehelyezem, egy nagyon picit szétküldöm, akár darabjaira, és az új begyekkel nézzétek meg, mint a túrót, nagyon sok esetben mutattam nektek, pillanatok alatt át lehet törni. Azonnal fölemelem, és látjátok, ez a lényeg. Gyönyörű szépen át van törve, hamarosan összekeverem liszttel, és futtatom az élesztőt. Össze lehet így morzsolni, és az új begyekkel gyönyörű szépen el lehet dolgozni, át lehet törni. Még majdnem, hogy forró egyébként. Ezért javaslom nektek, egy picit várjatok majd, mielőtt a liszt hozzá kerülne. Szétküldöm, és gyönyörű szépen átpasszírozom. Mutatom még egyszer. Ez a lényeg, így menjen át. Nagyobb darabok ne kerüljenek bele. A szokott módon jöhet az élesztőnek a felfuttatása, éppen meglangyítottam a tejet, nagyon fontos, figyeljetek oda, ne legyen forró, hiszen agyoncsapja az élesztőt, tehát nem fog följönni. Beleteszem az élesztőt a tejhez, belekapirgáljuk, itt a kis maradékot is nyilvánvaló, nem pazarlunk, éppen egy nagyon pici cukrot teszek rá, ez egy teáskanál, csapott teáskanál, nem kell több. Megfogom, épp egy nagyon-nagyon picit összekeverem ezt a kis elegyet, és lényegében a lisztből éppen egy minimális mennyiséget teszek rá, tudjon majd kapaszkodni az élesztő, ennyi, langyos helyre viszem, egy ruhával letakarom, és lényegében addig meg is hűl a krumpli, rakhatjuk össze az egész finomságot. Mutatom nektek az élesztőt. Gyönyörű szépen feljött, nagyon fontos, hogy időbe vegyétek le, vagy a szalvétát, vagy a konyharuhát, vagy bármilyen kis eszközt róla.
hiszen amikor hozzátapad, vagy éppen kifutna, az nem egy kellemes dolog. Na, ennél jobban nem kell fölfutatni, látjátok, teljesen ilyen sörrabos, nagyon-nagyon kellemes. Hozzápakolom a krumplihoz, itt is kinyerjük az utolsó cseppet is, teljesen tökéletes, hozzápakolom a lisztet, és enyhén langyos már csak a krumpli. Jöhet a párizsi hozzá, éppen hozzáteszek egy nagyon-nagyon minimális köményt, ennyit, de nagyon-nagyon jó ízeket fog neki adni, higgyétek el. Jöhet egy darab egész tojás, ez a picike kis vaj, ez 2 falatka, nagyon-nagyon kevés a mennyiség, és itt természetesen még egy kevés sót hozzáteszek, nyilvánvaló a végén kóstolunk. Jobbkezes technológia, összedolgozom a tésztát, enyhén ragacsos lesz a tészta, ezt előre mondom, és utána egy kis lisztezett munkatáblán át fogom még gyúrni. Pár perces művelet az egész. Nagyon kellemesen össze fog állni. És nézzétek meg, amiről beszéltem, nagyon jól épül össze a tészta. Amikor meg vagyok vele, jöhet a táblára. Attól nem kell megijedni, enyhén egy picit ragadni fog. Meg vagyok az összedolgozással, nézzétek meg, gyönyörű szépen egybeállt a tészta. Annyit fogok tenni, a táblára teszek egy pici lisztet, ki fogom dobni rá, és természetesen, mint említettem nektek, épp egy nagyon-nagyon picit át fogom dolgozni még. Amikor ezzel meg vagyok, természetesen letakarom és hagyjuk kelni. Ennyi az egész. Itt már a liszt miatt nem ragad. Ezt a pici lisztet félrekotom, szükség lesz rá, mielőtt szaggatnánk. Jó, tökéletes. Megkaptunk egy pici kis gombóckát, mint látjátok. Letakarom, és körülbelül egy a jó 25-30 percig hagyom kelni. Eltelt körülbelül egy olyan 30-35 perc, dolgozhatunk a tésztával, és nézzétek meg, fantasztikusan elkezdett megnőni. Természetesen nem úgy viselkedik, mint egy hagyományos keltészta, hiszen abban nincsen krumpli, az jóval-jóval gyorsabban tud feljönni. Na, meg ugye, hát ez egy hamis lángos tészta, tehát nem szabad egy kalap alá venni a hagyományos lángossal. Azt a videót is meg tudjátok nézni, ugye ott kézzel, gombócozok, zsíros kézzel formázunk, stb. Na, tudjátok mi az eljárás. Itt annyi fog történni, épp egy nagyon-nagyon picit megmozgatom a tésztát, semmiféleképpen ne ragadjunk. Teszünk egy picit a tetejére, nem kell sokat, és egyszerűen elkezdem kinyújtani. Csű, de jó a tészta, nézzétek meg. Nagyon-nagyon szép és kezelhető. Ki fogom szaggatni a kis lángosokat, egy picit félretéve tovább fogom keleszteni, de csak addig, míg újra összegyúrom a reszlit, azokat ismételten kiszaggatom, és lényegében jöhet a sütés. Na, hogy állunk, megnézzük. Tökéletes, ennél jobban nem is nyújtok rá. Egyszer megfogom, szaggatok, félreteszem, és lényegében ezeket a kis reszliket összegyűjtve, hamarosan összedolgozva, ismét ki fogom szaggatni őket, ezeket meg ismételten letakarom. Indulhat a sütés, lényegében a receptnek a második legjobb pontja, amikor sütünk, és természetesen az első helyen, amikor ma jó befalatozzuk, belapátoljuk. Mutatom nektek a táblát, teljes mértékben kiszaggattam mindent, és lényegében csak addig hajtok vissza, és ugye ez a sor, itt a legszélén, a reszli sor, ez kerül a legvégén a kisütésre. Na, annyit fogok tenni, meg fogok egy ilyen kis pogácsát, kicsit széthúzogatom, és lényegében így kerül a zsírba. Ennyi, jöhet a következő, körülbelül 170 fokos a zsíradék, 1-1 perc, durván másfél percig fogom sütni oldalanként. Gyönyörű szépek. Ha nagyon gyorsan sütnétek, akkor a külseje akár megéghet, belül nyers maradna. Picit húzzátok szét, ennyi, mehet a zsírba. Hamarosan mutatom, amikor megfordítom őket.
4-5 darabnál nem szabad többet beletenni, akkor nagyon-nagyon hamar visszaüti a zsírt. Gyönyörű szépen, nézzétek meg, jönnek föl. Na, ennyi. Letakarjuk a többit, hamarosan mutatom a fordítást. Eltelt körülbelül 1 perc, na most akkor fordítsátok, amikor innen belenézve már gyönyörű szépen látni a sült oldalát. Egyetlen egyszer kell megfordítani, nem többször, nézzétek meg. Hát én azt mondom, fantasztikus, és majd meglátjátok, ízbélileg is nagyon-nagyon ott van. Na, itt körülbelül megint 1 perc, halászom ki, jöhet a következő adag. Csodálatosak. Jöhetnek ki a lángosok, nagyon-nagyon szépen megsültek, nézzétek meg a túloldalt is. Egyszerűen kihalászom őket, és úgy, mint az előzőekbe, jöhet a következő adag. Nagyon-nagyon szépek lettek. És ugye itt meghagytuk a gödröt, nagyon-nagyon fontos, megmaradt a gödör, tudjátok minek? Sajt és bő tejföl. Na, jöhet a következő adag. Picit meg kell nyújtani, ennyi, mehet a zsírba. Nagyon vékonyra nem szabad, ne szakadjon el. Gyönyörű szépen föl fog jönni. Egy pici gödröt meg úgy tudtok beletenni, hogy ebben az ujjal egy nagyon picit kitágítjátok az alját. Csodálatos, és nagyon-nagyon jó illata van. Na, én azt mondom nektek, hamarosan tálalunk, megmutatom nektek közelebbről. Többit ilyenkor vissza kell takarni, folyamatosan hadd süljenek. $25 darab jött ki egyébként, bocsánat, azt nem is mondtam. 25 darabot ki lehet egy ilyen mennyiségből hozni. Én szerintem nagyon-nagyon kiváló. Párizsis lángosok kitálalva, azaz javítom magam, hamis párizsis lángosok kitálalva, és egyébként létezik ez az étel, nem is hinnétek el, a maga egyszerűségébe, én azt mondom, ki kell próbálni, és ha már nem a megszokott módon azt a kis maradék párizsit otthon, nem egy meleg szendvicsbe beleépítve, hanem egy keltésztát elkészítve, beledobva, összedolgozva, megkelesztve, kiszaggatva, kisütve, megtörténik ez a finomság, megszületik ez a finomság. Higgyétek el, nagyon nagy jelentősége van, és főleg hát arról nem beszélve, ugye azok a tészták, főleg itt most a keltésztáról beszélek, amik egy kis gondoskodást igényelnek, megadjátok neki, vagy pontosabban megadtam neki, látjátok, az nagyon-nagyon hálásan ezt visszaadja. Mint látjátok, kitálaltam, nem mindegyikbe tettem tejfölt, sajtot, nyilván jön egy kis fokhagyma, vagy éppen az egyik fiam ketchuppal lesz, itt teljesen mindegy, tehát itt egy a lényeg. Ez önmagában is egyébként picit még megsózva, elég sós a tészta, de ennek sosem elég, tudjátok, egy pici sót még rádarálva, személy szerint a saját magaméra még egy kis borsot is török, és lényegében le lehet ülni. Azt mondom nektek, tehát a mai világban, a mai kategóriákban számítva, ez egy olcsó étel. Láttátok, 300 g liszt, ugyanannyi burgonyával összedolgozva, a tészta egy pici élesztő, és a többi anyag hozzájárulva egy tökéletes étel születik. Na, el is búcsúzom. Nagyon fontos, hogy zsírba süssétek, ez csak egy jó tanács, teljesen más az ízvilág, mint ha olajba dobnátok bele. Fogadjátok sok szeretettel, fogyasszátok el nagy egészséggel. Hopp, egy roppantás só, és nagyon gyorsan be is durrantok egyet. Mint említettem, a magamére egy kis bors, csodálatos finomság. Tudjátok, csak csukott szemmel. Mutatom a tésztát. Gyönyörű, szép, levegős az egész. Pufi, lufi. Fantasztikus. Mindenképpen próbáljátok ki. Szavaztok, jó egészséget!